Na sziasztok gyerekek, itt lennénk egy új videóban. Ezekben a percekben görgettem itt a Facebookon, és találtam egy videót, amit úgy gondoltam, hogy reakcióban meg fogok csinálni. Az első ilyen indexképet azt láttam, és abból már gondoltam, hogy ebben reakció videó lesz. Jönnek a vlogok, a kihívások, aki lemarad erről, akik gödrö társok. Megnyugodhat, ezek nem ámítások, minden liga szutelsó és nem állítások. Ha tetszik, amit csinálnak ezek a srácok, akkor dobj el a videóra egy kibaszott lájkot. Yeah, yeah, The Twins. És akkor nézzük. Szegény vagyok, szegénynek születtem. Ez köszi. Az én babám, a legszebbik kincsem. Mert a nézését, meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Mert a nézését, meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Hát ez nagyon szuper videó, de hát nem akarom megbántani, de hát elég szünetes a foga, vagy én nem tudom. Milyen kis fasza ilyen bajuszkája van neki. Sirály. Az én babám, a legszebbik kincsem, mert a nézését... De ami a legjobb, a ritmus érzéke. Tehát olyan ritmus érzéke van ennek a csávónak, öregem. Meg a járását, hihetetlen. főjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Geci, ránézek a fogaira, és 2 darab orbitrágú jut eszembe róla. Hát nem tudom, de két darab orbitrágú jut róla eszembe a 2 első fogáról. Mert a nézését, meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Azért végén odadobott egy laza kis mosolyt, így a dalja mellé. Hihetetlen. Én azért, hogyha nem lenne ilyen ritmusérzékem, azért meg sem merném ezt a videót így csinálni. Pláne nem tudom, itt több százezer ember elé. Hát nem tudom, van ám kitartása meg bátorsága ennek a gyereknek. Úgyhogy le a kalappal előtte. Köszönöm szépen a figyelmet, ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomj rá egy lájkot, iratkozz fel, és akkor találkozunk a következő videóban. Sziasztok!